Sziasztok! Én ment vagyok, most ilyen számos például készítem nektek. Ezeket a puputerveiket, videóit megveszem, mert annyira csukik. Ez amúgy bekrám. Ez reklám volt, nem ezzel játszok. Amúgy. Mikor csinálja? Nem a jáma. És akkor veszünk, megnyomunk ezt. Az van egy osztálytípus. Megnézem, hogy milyen. Ugye most csinálok egy számot. Itt van. Nem tudom milyen. Jönnek. Most is szépen valamit tudom. Ez a szálltam meg. Ó, ez szerintem golyós. Én szerintem pinkjet csináljam. Erre a pinkje. Szeretném. Pink rámakat összeszek. De még teszek bejött még valamit. Mit is szeretnénk? Kacicakjam. Jöttem még jövök. Ebbe. Nyomattam. Köszönjük rajtam. Nem ezt. Megint gyakjám. Amúgy szerintem Tofi is csinálja videót. Most nem dobám is Tofi. Csak a kis lámáimmal. Ez tök jó szerintem. Látok. Hol van? Nem azért. A gyerekek megszólom, amit nem csinálok köszönöm. Még ezt is. Még ezt. Ez is tökéletes típusom, hogy megvan. Öt puszik szerintem tök szép. De ezutáni videók szerintem ezekkel bemutatok nektek ezek a számokat. Szerintem tök jók. Sziasztok!